Sokan kérdezik, hogy mi értelme van aláírni egy nyilatkozatot, mint például a Charta 21 alapító levelét, aztán nem történik semmi. Nos, a Charta 21 mozgalom élő mozgalom, amelyben rendszeres események történnek. Például ilyen volt egy karácsonyra meghirdetett Közép-Európa egészére vonatkozó pályázat, melynek az volt a célja, hogy a pályázók megmutassák, ők hogyan élik meg a karácsonyt, és derüljön ki, hogy milyen sok azonosság és milyen sok különbözőség van az egyes népek ünnepi szokásai között. Hát emberfeletti munka lesz ennek a 50 és 100 közötti pályázatnak a kiértékelése, de hát majd csak a végére érünk, és fogunk tudni pár hónapon belül nyertest hirdetni. De nagyon nagy dolognak tartom, hogy nagyon sokan megmozdultak, és tették közkincsé, adott esetben saját családi ünneplési szokásaikat is. Ezekből az apró kövekből épülhet föl egy nagy közös gondolat, a mi karácsonyunk jellegzetességeinek a megismerése. Elkészültünk a 2014-re való terveinkkel. Ugye minden hónapban Budapesten Jean Monnet estek címén lehetőséget adunk a találkozásra. Ez persze zömmel a budapestiekre vonatkozik, de adott esetben még határon túlról is benéznek egy-egy ilyen rendezvényre. Kezd híre menni, kezd súlya lenni, hiszen nagyon értékes előadásokra kerül sor. Érdemes azt az estét egy hónapban egyszer rászánni. Most csak 2 említek meg. Január végén Herczko Ági fog beszélni arról, hogy a népzene hogyan köt össze minket, és itt talán a legnagyobb mesterre lehet hivatkozni, ezért a címe is ennek az előadásnak az, hogy Bartók szemével látni és láttatni. Nem szabad ezeket a nagyon értékes hagyományokat, mint például Bartók népzenei tevékenysége és népzene tudósi munkássága engedni a szaktudomány poros könyvespolcain. Ezekből meríteni és élni kell. Erről szól ez az előadás. Mindenki számára csak ajánlani tudom. Februárban viszont érdekes dolog lesz, kiderül, hogy ebben az évben ki kapja meg a Charta 21 megbékélési és együttműködési díját. Tavaly nagyot szólt ez a díj, amikor első alkalommal adtuk ki. Egy szlovák újságíró kapta. Sokat tett ez az illető, Stefan Hrib azért, hogy a magyar és a szlovák emberek, magyar és a szlovák értelmiség közeledjen egymáshoz, és ő volt képes arra, hogy megfordítsa a szlovák közvéleményt Malina Hedvig ügyében. Tragédiának éljük meg, hogy arra már ő se volt képes, hogy a szlovák hatóságok gondolkodását is megváltoztassa ebbe az ügybe, és lám itt kamatozott a 2. állampolgárság lehetősége. Nem örülünk annak, ha ez egy áttelepüléssel jár, tragédiaként is fölfoghatjuk, de mégis tudhatja minden magyar, éljen bárhol a világon, hogy az anyaországban otthonra lel. Hazúról otthonra érkezett tehát Malina Hedvig, egyik szemünk sír, a másik meg nevet mondhatjuk a népzenei fordulattal. Hogy idén ki lesz, azt megegyezés értelmében csak majd ott, a február végi Jean Monnet esten hozzuk nyilvánosságra, de azt már most is mondhatom, hogy olyan emberre hívjuk föl a díj átadásával a figyelmet, akinek az üzenete, akinek a tanítása mindnyájunkat gazdagíthat, akik szeretjük a Kárpát-medencében élő népeket.